John Gottman, akiről olyan sokat beszélünk, hogy azt mondja, csak egy mondat, mert már tudjuk, a könyökünkön jön ki, hogy megtanulhatunk megoldhatatlan problémákkal együtt élni. Azt mondja, a legtöbb ember azt gondolja, hogy ha van egy probléma, nagyon sokat segít, hogyha kibeszéljük. Hát ez így önmagában nem is igaz. Vagy segít, vagy nem. Hogy beszéljük ki? Kivel? Mikor? Miért? Hosszú távon nagyon nagy kérdés ez, és akkor itt van egy fontos megkülönböztetés. Vannak olyanok, akik ténylegesen fontos témákat, amikről beszélni kéne, besöprik a dobogó alá. Nem, és akkor így már nem is nagyon tudnak miről beszélni, mert egy csomó mindenről kéne, de arról nem. Hát akkor marad a politika. Nem, és akkor... John Gottman azt mondja, mikor azokat a párokat nézem, akik 20, 30, 40, 50, 60 éve vannak együtt, a következőt lehet rajtuk megfigyelni. Hogy van egy jó érzékük arra, hogy mit érdemes elővenni, és mit nem. És ez nem egyenlő azzal, hogy mindent a dobogó alá söprünk. Hanem, hogy van egy rossz érzésem, van bennem valami elégedetlenség, van egy csalódottság, de nem minden rossz érzést, elégedetlenséget, csalódottságot kell rögtön elővenni, és megbeszélni, és megtárgyalni, és akkor megint megbeszélni, és akkor még megtárgyalni. Ugye, ifjú szerelmesek. Ó, de drágák vagytok. Az őszinteség, az anélkül nem, na látod, de te is, az őszint anélkül egy tapotat sem. Hát még a kólánál is fontosabb, komolyan, még az őszinteség az aztán tényleg. És akkor este együtt vannak. Szeretsz? Hát persze. Na de tényleg. Aj, ne hülyéskedj már. Hát szívem érted dobog. Melyik? Jó, ezt most nem folytatom, ezt így megy. És akkor végül az egyikük, mert hogy őszinteség, mindent föltárni, mindent megbeszélni, mert anélkül a házasság alapjai egészen ingatagok. Volt ma olyan nő, aki tetszett? Volt? De ez most nagyon komoly. Ez nagyon komoly. Hát figyelj, én most arra gondolok, én egy katolikus nő vagyok. Én szeretnék veled egy életet együtt élni. Ez egyáltalán nem mindegy, hogy volt-e olyan nő ma, aki neked tetszett, vagy nem. Hogy volna már mindegy? Egy katolikus nőnek, aki egy életre szólóan akar elköteleződni. Minden olyan nő, aki tetszik neked, az nekem nem mindegy. Volt-e? Hát de hülyéskedj már. Hát most tettünk meg egy pizzát, most megnézünk egy jó filmet, hát mit foglalkozom? Hát ez nem igaz. A szőnyeg alá söpri a problémát. Hát itt napnál is világosabban téma van, drágáim, helyzet van. Helyzet van. Nem ám, hogy itt elhülyéskedjük, hogy most tettünk pizzát. Fölhívom az anyámat, az biztos most fölhívom. Anya, ez nem igaz, kijöttem a konyhába, ez a hülye nézi a filmet, ez de most kijöttem a konyhába, ez elviselhetetlen, most még nem bőgtem, de majd fogok, ha lerakom. De figyelj, érted, hogy katolikus lány vagyok, de érted, nem érted, te tudod, hanem, hogy... Hát egyébként most megkérdeztem, hogy volt olyan lány, aki tetszett neki, és tudod, mit mondod? Hogy most tettük a pizzát, meg nézi a sorozatot. Anya, veletek volt ilyen? Mi? Hogy a ti időtökben nem volt pizza? Ez nem lehet igaz, nem? Kiderül, hogy anya se segít. És akkor már a feszültség tarthatatlan, vissza kell menni. De most ezt ne, kérlek, kikapcsol, hol a távirányító? Hol van? Semmi nyuszó-muszó. Hol a távirányító? Nincs tévé, nincs sorozat, nincs, kólát is elveszem. Hülyéskedsz. Életünk fordul meg ezen az estén. Most nagyon komoly. Látod, hogy nem szoktam ilyen lenni. Ugye, hogy nem szoktam ilyen lenni? Tehát most nagyon komoly. Belenézek a szemedbe, ide figyelj, belenézek a szemedbe. Nézd vissza rám. Én ilyet még sose kértem. De most nézd vissza rám. Jó, jól csinálod. De nézd vissza rám.
Ki? Hát ilyenkor mit lehet? Hát persze, hogy volt olyan nő, aki tetszett még neked, egy normális férfi, kakuk. Hát ez... De ki? Most, ha nem is volt, keres valakit. Hát látnivaló helyzetet meg kell oldani. Hát ezt nem lehet már bírni. Ki? Hát most ki? Hát a Kira volt. Tudtam, nem is kell a mikrofon. Ehhez a mikrofon se kell. Láttam, ahogy néz ő téged, és te ő. A szemével. Múltkor az összes szemével nézett. Hát így ebből nem lesz házasság. Elhülyeskedtetek, 9 óra van, hát mit csinálok itt? Mindjárt szívnyipartit kapok. Még fél órát itt toljak, na azt már nem. Istenem, hát... És nincs enni, egy kis csokit kaptam, hát ezt tudjátok milyen egy kis csoki. Haldokolnék, csak egy kis csoki. Mit akartam ezzel mondani? Nem, miért akarnék bárkit bántani? Dehogy is. Csak az, hogy ez a téveszme, hogy akkor lesz tartósan jó, és biztonságos, és megalapozott, ha mindent. Egy írónő éppen írt egy verset, ez egy hülye bevezetés, mert írom. Mondtam, hogy nem megy, nem, ez a mai nap, ez nem. És ez a mikrofon, és nézzétek meg, most már zsinóros van. Ez biztos azért van, mert nem megy, nem megy. Szóval az írónő azt mondta, az őszinteséget, mint koszos rongyot hozzám vágod. Hú, de érdekes. Valahogy máshonnan néztem, mint ahogy szoktuk. Gondolhatjátok, hogy őszinteségpárti vagyok. Plusz, az derül ki, hogy ha valaki tartósan megelégedetten akar élni társkapcsolatban, akkor nagyon fontos, hogy legyen meg az a valamiféle érzéke, bölcsessége, valamennyi egészsége, hát el tudjon jutni az egészséges részéhez, felelős, felnőtt, kompetens részéhez, akkor azt tudja mondani, hogy ezt most egyszer nem érdemes szóba hozni. Ez jön, megy. Ebből nem érdemes vitát csinálni. Jött, megy. Ezt most, ez a fajta bölcsesség, az derül ki, hogy azok tudnak jól együtt lenni, akik nem a szőnyeg alá söprik, nem azok, akik mindent állandóan elővesznek, ez ugye mindent gyógyítani kell, mindent tisztázni kell. Egész ideges leszek, hogy ma talán úgy lesz vége, hogy valamit nem tisztáztunk. Ezért is nincs kérdés. Nekem ti ne kérdezzetek, az szó sincs róla, és olyan kiderül, hogy valamit nem mondtam érthetően, azt már nem, Nem, most megyünk, és azt... Szóval ezt a kettőt egyszerre. Nem szőnyeg alá söpörni, de nem mindig mindent állandóan előhozni. De ez annak lehetséges, aki miközben, hát hogy ne éreznénk késztetést ilyesmire. El tud jutni az egészséges részig. És ezt ki lehet dolgozni. Ezt az egészséges részt ki lehet dolgozni, ki lehet munkálni. Marha jó dolog. És azért is lehet ezt, mert közben elfogadjuk, hogy van a beteg rész. Tehát amikor beszól, akkor azt mondjuk, tudom, hogy vagy, de én is vagyok. És most én rajtam van a fény. Aztán majd te is jöhetsz. Hát úgy is jön, jobb, ha megengedjük neki. Nem, akkor már nem akar annyira. Na, menjünk, nézzük. Ami sokat segít. Na, nézzük, gyerünk.